Sziasztok! 2026-os év várható dolgait nézzük meg, energiáit hoz az ikrek jegyűek számára, ikrek naphold, aszcendens és bolygóhalmozódás, és mindenki, akit esetleg úgy érzi, hogy neki itt, vagy ezt a videót meg kell néznie, mert számára valamit tartogat, akkor biztosan úgy is van, hiszen az ösztökélést azt mindig az égi segítőink generálják bennünk, tehát az, hogy most csináljunk ezt, meg menjünk oda, amikor már nem hagynak békén, amikor valamiért szokták mondani, amikor hívnak engem, vagy hát megkeresnek engem emberek, hogy akkor valahogy úgy éreztem, hogy úgy beszélnem kell. Igen, valahogy úgy érezzük, és akkor ez mindig a égi támogatóinknak a hatása. Ők szoktak bennünket így segíteni. A kirakást úgy csinálom, hogy minden hónapra kérek egy lapot főlapként a Gilded Riveri taróból, vagy kártyából, és a másik, az pedig egy különleges Lenormand kártya. Én még csak most itt az éves kirakáshoz használom a videóban először. Ez egy nagyon szép, gyönge, kellemes energiája van, és én kifejezetten nem úgy szerettem volna, úgy érzem a következő évről, hogy nem lesz problémamentes, viszont tőlünk függ az, hogy hogyan éljük meg, és ez a kártya, ez pontosan ezt segíti az én számomra, úgyhogy így kezdjünk is hozzá, és akkor lássuk azt, hogy 2026-os évben az ikrek jeggyel érintettek mire számíthatnak a hónapokban, és először akkor nézzük a januárt, hogy mire számíthatnak az ikrek jeggyel érintett személyek januárban, februárban, március, és április, május, június, és akkor megnézzük júliusban, hogy mire számíthatnak az ikrek jegyűek júliusban. Augusztus, szeptember, október, november, december. Na, hát a vége jó, minden jó, szokták mondani, de úgy látom, hogy itt különösen. Na és akkor megnézzük a kiegészítő lapokat, hogy azok mit mutatnak még itt az ikrek jegyűeknek 2026-ra, először is januárra, február, március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november és december. Mondom én, hogy a vége az nagyon-nagyon jó lesz, így első ránézésre, hát a többi az mondjuk így, hogy változatos. És mindjárt a januárban ugye kijött a kút és a kereszt. A kereszt a Lenormandban igazából a karmát jelöli. Azt
azt mutatja meg, hogy itt valami olyan dolgunk lesz, ami nehezen fog vagy mélyen fog érinteni bennünket, és nehezen fogjuk megélni ezeket a dolgokat, de én nem azt érzékelem ebből, hogy most itt kétségbe kellene esni, hogy Úristen, mi lesz velem januárban, nem, inkább azt, hogy ez egy nagy könnyebbséget hoz majd, olyan módon változtatja meg az életünket. Nem szeretünk mélyre menni. A kút a mélyre menést szimbolizálja, azt, hogy magunkba kell nézni, hogy valami a mélyben oda lezártunk dolgokat, elzártuk magunk elől, nem akartunk vele eddig szembenézni, és most januárban olyan események történhetnek, aminek hatására muszáj leszünk szembenézni. És akkor itt mondom is már rögtön, hogy amit érzékelek, vagyis ami lehetséges, hogy január 26-tal fog a Neptunusz a Kossuth-jegyébe lépni, és az ikrekkel egy szextil fényszöget vett be, tehát mindenképpen a halaknak az érzelmes, mélyen elrejtett energiáját, mielőtt átlép a kosba, előtte ő arra kényszerít bennünket, illetve úgy kényszerít, hogy az arcunkba tolja az igazságot. És ez az, ami a mélyre nézést kényszerűségként éljük meg, hogy az arcunkba tolja az igazságot, és mint ahogy itt ezen a kártyán is ábrázolva van, hogy megvilágítja a nap a keresztet. A töve ugyan még árnyékban van, oda nekünk magunknak kell lehajolnunk és megnézni, de a megvilágítás azt jelenti, hogy itt van a megoldás, és tegyétek meg, és jobban járunk, ha megtesszük. Úgyhogy itt én nem úgy értelmezném a januárt, hogy hú, de rossz hónap lesz, hanem inkább azt gondolom, hogy úgy fognak alakulni a dolgok, ahogyan mi tiltakozunk ez ellen, a magunkba nézés ellen. Tehát ha mi nem akarunk, akkor egyre rosszabbul mennek a dolgaink. Ha mi azt mondjuk erre, hogy egy bármilyen rossz érzés, fájdalom, ismétlődő fájdalom jelentkezik, mindegy, hogyha kicsi vagy nagy, ha mindjárt utána feltesszük a kérdést, hogy mit kellene ebből megértenem, mi az, amit ebből meg kellene látnom, akkor ezzel segítünk magunkon, hogy ne fokozódjon a fájdalom, és ezt mindaddig el kell mondani, ameddig meg nem látjuk azt, hogy mit akar ez a megvilágítás nekünk mutatni. Itt is ugye háttérből a nap süti a kosarat, vagy a vödröt, ami feljött a kútból, és itt is a kereszt tetejét. Tehát van valami a mélyben bennünk, amivel nem akarunk szembesülni. De itt megvilágítja, rámutat, a köd, feloszlik a köd, és megláthatjuk, de az nekünk nyitottá kell erre várnunk, és kérni kell, hogy hadd lássam meg, hogy mi az, amit nem akarok látni. És akkor februárra át is mehetünk, mert itt a róka van főlapként, és a hegy. És a hegy általában, mint ahogy ezen is például, szinte átláthatatlan, megkerülhetetlenül ott tornyosul előttünk, de ebben az ábrázolásban nem. És a róka is visszatekint itt februárból, tehát hogyha ott januárban nem csináljuk meg ezt a mutasd meg Istenem, hogy mit kellene látnom, vagy mutasd meg univerzum, hogy mit kellene most tegyek, vagy mi az, amit észre kellene vegyek, akkor itt februárban emlékeztető lesz, hogy haló, hegy van előtted, nem tudsz úgy elmenni, ahogy akarsz,
vagy nagy kerülőt teszel, és akkor bolyongasz még az életben, vagy visszanézel, és akkor most kérdezed meg azt, amit januárban elmulasztottál. Itt a február erre akarja felhívni a figyelmet, hogy nem kell végtelenségig húzni. Ugyanis márciusban már itt van a lilium és a szerencse lóhere, a 4 levelű lóhere, tehát ez a megkönnyebbülés hónapja. Ugye a március a tavasz, az új kezdetek, az újraindulás, de itt tulajdonképpen ez a tisztaság is. Tehát amikor olyan fellélegzik a természet is, és mi is. És itt ebben a 2 hónapban nem mondom, hogy ilyen könnyed energiák lesznek, de ez csak rajtad múlik, hogy sokáig tart, sokáig küzdesz ellene, vagy esetleg most hallgatod a videót, és akkor megpróbálod ezt a technikát, amit elmondok, hogy így minél gyorsabban legyél túl rajta. Nem biztos, hogy annyira fog fájni, mint amennyire félünk tőle, mert az csak az egónk műve, mert nem tudja, hogy mivel néz szembe, és azért fél. Az egy teljesen természetes reakció, hogy amikor nem tudjuk, hogy mi áll előttünk, attól félünk, de a hit kell hozzá egyedül, hogy viszont itt van a március, és ott már jön a gyönyörűség, és nem fog jönni egy gyönyörűség, ha ezt nem csináljuk meg. Tehát a sokszor az a probléma, hogy amikor megnézzünk egy ilyen kirakást, és hogy ott van, hogy akkor majd ez be fog következni, magától nem. Nekünk ahhoz oda kell tenni magunkat, és ha nem csinálunk semmit, akkor nem fog eljönni a jó sem. Ez a lehetőség, én úgy szoktam mondani, hogy az életünk az ilyen ABC verzióban van megírva, és ez az A verzió, az a verzió, amikor ha megcsináljuk ezeket, amit most én például elmondok, mert ugye én az A verziót olvasom, ha megcsináljuk ezt az A verziót, akkor jöhet márciusban ezt a csoda. A tisztaság, a bőség, a szuper jó dolgok. A B verzió meg az, amikor azt mondja az egyén, az ember, hogy hát én nem csinálom, én félek, engem hagyjanak békén, én maradok itt. Akkor nem jön. Az nem ezt mutatják. Úgyhogy az én értelmezésemben mindenki, akit energiát olvas, ő az A verziót olvassa. A B verzió az egyéntől függ, abban több lehetőség is van, az a szabad akaratnak nevezett valami, az teljesen más utakat nyit meg, és ott teljesen másféle eredmények születnek, de itt, aki ezt így követi, annak ez az út fog megnyílni. És akkor áprilisban elérünk oda, hogy lezárás a koporsóval, és a 30-assal itt is a lilium jelenik meg, mint itt. Látjátok? Tehát, hogy itt a koporsóval, itt képesek leszünk már úgy megélni ezt az új kezdetet, ami folytatódik itt ugye tovább, hogy közben azokat, amik korábban itt nehézséget okozott, amit nem akartunk lezárni, azokon képesek leszünk túljutni. Ez az elengedés időszaka, ez a teljes boldogság, ahogyan itt a nő mosolyán is látszik, hogy a felszabadultság érzésével párosul itt ez az új kezdet és a lezárás. Ez a valódi elengedés időszakát mutatja nekem, illetve én ezt értelmezem az alatt, és én ezt így éltem meg sokszor, többször, attól függ, hogy mi mindent engedtem már el az életemben, és tudtam meghaladni dolgokat, és ehhez mutatom meg az én általam bejárt utat, hát ha másnak is működik. Jó, és akkor nézzük a májust. A májusban a labirintus jelenik meg főlapként. A kertnek egy változata, de tulajdonképpen ez a labirintus, és hozzá kiegészítőként a kígyó jön, és az azt mutatja, hogy itt ez a nagy megkönnyebbülés, ami áprilisban bennünk végbe megy,
könnyen vihet bennünket az életnek olyan labirintusába, ahol a félig meggyógyult lélek, hiszen itt most szabadultunk meg egy nagy mély lelki tehertől, a félig gyógyult lélek könnyen eltévedhet, illetve könnyen a kígyó martalékává válhat, és itt ebben az esetben egy nagy nehézséggel találja szembe magát az ember. És ha ez megtörténik, hogy nagy nehézséggel találod szembe magad, akkor ne habozz használni ezt a kaszát. Ne habozz abban, hogy a saját kétségeidet, a saját megéléseidet azt vágd el. A kaszát használni az nagy bátorságot igényel, de a kaszával arattak régen, a kaszával vágták le a szénát az állatoknak, tehát a kaszával, mint segédeszközzel teremtették elő az ételt, az életet az állatoknak és az embereknek is. Tehát a kasza nem csak életet vesz el, illetve azt a legritkábban, hanem tulajdonképpen lehetőséget teremt. És itt is azt mondja, hogy ha itt már belekeveredsz egy ilyen labirintusba, nem tudod meggyógyítani azokat a sebeket, amelyeket itt korábban felszínre hoztál és elengedtél, de még frissen jön egy kígyó és belemar, akkor ne habozz használni a kaszát, és vágj le a kígyót, és ne engedd, hogy téged bárki és bármi megmarjon, mert az a kígyó. Az nem téged szolgál, de nem is a teremtőt. Szóval itt a heggyel szemben nyugodtan merj kiállni a heggyel szembe. Merj vele szembenézni, és mondd azt, hogy akkor mondd, hegy, mit akarsz tőlem. És akkor megkapjuk a választ. Nem tetszik mindig, amit kapunk, de a kaszával azt látom, hogy itt kell majd bátorság. Olyan kihívásokkal találjuk szembe magunkat, amihez kell a bátorság, viszont, mint ahogy mondtam, a kasával aratni is szoktak, szénát begyűjteni is szoktak, tehát, hogy a kasza az nem alapvetően rossz itt a heggyel szemben, hanem egy eszközt mutat, hogy hogyan lehet leomlasztani az előttünk álló hegyet. A bátorsággal mindenképpen, hogy kaszát merek fogni a kezembe, és szembe merek szállni a heggyel. Ez mindenképpen egy olyan erő, ami előtt még a hegy is meghajlik, mondhatnám. Na nézzük akkor a júliust. És megmosolyogtam, amikor kiraktam, mert eddig mindegyik kirakás, amiben csináltam, júliusban ott volt a kutya. Mindegyikbe. Tehát júliusban nagyon-nagyon fontos lesz mindenki számára a hűség, a kitartás, az elköteleződés, a lojalitás, a barátság, ezek, amelyek ezt a hónapot uralni fogják. Nagyon fontos, mert hogy itt például kiegészítésként a hold jött ki, ami az inspirációk, az érzések, az intuíciókat is jelenti. Itt én azt érzem, hogy amikor ezt a hegyet itt összegyűjtöd a bátorságodat, és odaállsz a heggyel szembe, a kihívásokkal szembe, és azt mondod, hogy akkor ide, ahogy régen egy filmben mondták, hogy ide lőjetek, tehát, hogy így nézzétek, vagy előjön belőletek ez a, mondjuk így harci kedv, akkor így júliusban jön hozzá inspiráció, ötlet, megoldás érzelmi szinten, és lesznek esetleg, jönnek mellétek már olyan barátok, akik a támogatást fogják nektek adni,
ehhez, amit itt egyedül kellett ott júniusban megcsinálni, és itt a júliusban már nem lesztek egyedül, sőt augusztusban a jegesmedve megérkezik hozzá, és a gólya, ami pedig azt mutatja, hogy a gólyával, hogy egy nagy változás indul el ennek hatására, hogy ti ott bátran belemertek állni az életbe. Bátran mertek változtatni, a bátorságot előveszitek, itt megjön hozzá az intuíció, az inspiráció, az ötletek, a támogatás, és itt az erő megérkezik augusztusban, és ennek hatására elindul az átalakulás, a változás, az új kezdetek, de akár új gyermek születését is jelezhetik itt a lapok. Vagy megszületik már, vagy megfogan, tehát vagy a fogantatást, vagy a születést is jelentheti, de az a lényeg, hogy itt augusztusban nézzétek, ezekre itt már sokkal-sokkal szebb energiája van a második fél évnek, mint az elsőnek, úgyhogy ott az egész, ott is a közepe az ilyen nagyon kellemes lágy, és az eleje se olyan rossz. Itt a május-június lesz az egy kicsit bátorságpróbás, de ha azt megugorjátok, akkor utána, mondom, augusztusban jön az erő, szeptemberben már itt van a lóhere, ami hozza a szerencsét, ami hozza a növekedést, a bőséget. Egy dologra kell figyelni, hogy a róka is megjelenik, tehát hogy itt lesznek ilyen lesipuskások, akik élősködni akarnak rajtatok, és ennek gátat kell szabni, nem szabad megengedni, hogy bárki a ti hátatokon kapaszkodjon fel, vagy kihasználja a gyöngeséget, mert ugyan itt kaptatok erőt, inspirációt, támogatást, de azért itt lehet olyan valaki, aki még belétek akarna marni. Tehát itt érdemes hátrafele nézni, hogy ki van a hátam mögött, nehogy lesből támadjon. De egyébként pedig nagyon szépnek ígérkezik már a szeptember, ahogy az október is a kerttel és a könyvekkel azt mutatja, hogy a kert, a nyilvánosság is hozzásegít bennünket ahhoz, hogy itt jó legyen minden, és már nyilvánosságnak is felmerjük vállalni, hogy mi történik körülöttünk. A könyv itt ebben az esetben nem annyira a karmát jelöli, mint mondjuk ebben a kártyában. Ebben a kártyában a Gilded Riverben sokkal inkább a karmához tartozik, mint itt. Itt nem annyira, itt inkább már az új ismeretben való elmélyülést, a tudás megszerzését, a titokra való rálátást, megfejteni, hogy miért történt ez a dolog mind. Itt inkább ezt érzékelem a könyvből, és itt a novemberi felhő azt mutatja számomra, hogy bizony ez, amire titokra ráébredtek, az nem lesz egy kellemes gondolat, de ahogy ezt így feldolgozzátok magatokban, ott már kivirul a nap, előkonyodik a felhő, és átsüt a nap, és az már egy sokkal szebb jövőt mutat, és itt van a koporsó, ami a lezárást mutatja, az átalakulást, a szomorúságnak a végét is. Tehát, hogy itt az elmúlást is, de ugye november az elmúlás is. Akár az is lehet, hogy veszteséggel jár, bizonyos veszteségekkel jár majd ez a kemény évelei küzdelem, és itt juttatok el oda, hogy megengeditek magatoknak ezt a veszteségnek a feldolgozását, az elengedését, a megsiratását, és amikor ez megtörténik, akkor tulajdonképpen akkor születik meg a valódi elengedés, amikor már nem sajnáltok semmit, amikor már elfogadjátok a történteket, és
és egyszerűen csak örültök az életnek, és ez mutatkozik decemberben. Hát ettől szebbet, ahogy a szerelem napja jelenik meg december hónapra, ez azt jelenti, sőt hozzá halak, a halnak is alapja, ami a bőséget, a gazdagságot, a növekedést szimbolizálja, vagyis hogy úgy tűnik, hogy ahhoz, hogy ez a december így megérkezzen a számotokra, ezt a kálváriát így végig kell járnatok, amiből tulajdonképpen ez a május-június a két legnehezebb hónapnak ígérkező hónap. Nem nehéznek, csak az egész évből az a két legkritikusabb, amikor ott aggyal is meg kell támogatni az érzelmeket, és itt a január-februárban is ott inkább ezt, amit tanácsoltam, hogy alázattal fordulni a segítőkhöz, hogy akkor mutassák meg, hogy most itt mi a teendőm, és végig az egész évben én inkább itt az alázatra helyezném a hangsúlyt. A bátorság nem zárja ki az alázatot, hanem pont, hogy az adja az erőt, hogy van bennünk alázat, mert a hit adja az erőt a bátorsághoz. Tehát én, amikor nekem például sokszor mondták, hogy honnan van bátorságom az életben, mindig azt mondtam, hogy nekem nincs bátorságom, nekem csak hitem van. Én mindig abban hittem, hogyha én belekezdek valamit, akkor azt azért merek belekezdeni, mert van hitem, hogy majd segítenek és vezetnek, és nem biztos, hogy úgy, ahogyan elterveztem, de pontosan úgy, ahogyan mennem kell. És itt azt hiszem, itt lesz a kulcsa az alázatnak, és az egész év tulajdonképpen arra tanít, arra vezet, hogy ehhez, hogy ezt a nagy szerelem megélését, ezt a nagy érzelmi bőséget, amit itt mutat ez a két lap, decemberben meg lehessen élni, ahhoz ezen a nagyon mély alázat munkán át kell menni, és olyan, mintha én így most egy ilyen, nem labirintust, egy lépcsőt látok. Egy lépcsőt, amelynek a tetején ez a gyönyörű energia van, és minden egyes lépcsőfokon tanul az ember valamit. Most még az Indiana Jonesnak az egyik részében volt, amikor a grálért ment az Indiana, és ott volt az, hogy a feladatokon mindig a teremtőnek a különböző kihívásait kellett megfejtenie, és mindig meghajolni, és egyre szűkebb és szűkebb lett a járat, amire elérkezett oda, hogy beléphetett abba a barlangba, ahol a grál volt, és tulajdonképpen ezt látom most itt magam előtt, valamiért ezt mutatták, hogy ez egy hasonló alázat, a hit felé, és a világunk magunkért, a családunkért, a gyerekeinkért, nem baj, ha ők nem teszik, mi tegyük. Én ebben hiszek, hogy a Teremtő segít, ahogy én igyekszem nektek, és adom tovább azt, amit én kapok, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, ha megnézitek, és azt is, hogyha ebből valamit is megfogadtok, akkor már nem volt hiába való ez az egész. Ha úgy gondoljátok, hogy egyéni segítséget kértek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és azt kívánom, hogy legyen hozzá erőtök, kitartásotok, és semmi más nem kell hozzá, csak az elhatározás, a szándék. A szándék elég, hogy én ezt meg fogom csinálni, bármi jön. És ha ez megvan bennetek, akkor a segítséget tudtok kérni az univerzumtól, az égi segítőktől, kiktől, mindegy, hogy minek nevezi. A lényeg az, hogy ezt a fajta alázatot, ha érzékelik így energiában, akkor megkapjátok, és ez nagy valószínűséggel ide vezet benneteket, mindannyiunkat. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és itt vagytok megnézni a videót.
mindenkinek boldog új évet kívánok, és azt, hogy ezt meg tudjátok csinálni így, és megkapjátok ezt a jutalmat ott az év végén. Sziasztok!